Milyen? Ezt a szakot? Apa azt itt nem nézi, pedig megyél. Hát az nem menjen. A Miklás megkezdődik. Szia! Figyelj, már nem megyünk oda 30 napig, mert nagyon jó helyet sikerült szereznünk most. Az előzőben ha gondolod, akkor gyertek ide, ha Dóri akarja nézni. Milyen hangos? Itt vagyunk a végéhez közel, egy olyan 30-40 méterrel a végétől, ahogy az előbb álltunk, onnan. Nem, semmi.